Mert úgy kell nézni, hogy majdnem összintben vagyok. Ez egész más. De jó. Igen. De jó, meg ki is van világítva a vagon, látod? Ki van világítva, de jó. Nagyon jó. Fegyedet vedd ki belőle. Bálint, vedd ki a fejedet. Nagyon jó. Aha. Jaj, de jó. Hú, ez klassz. Klassz. Nagyon jó. Na. Nem azért, hogy csak a kíváncsiság, meg tudják, hogy ez is sínanyagok is gyárt, és azt hoztam. Sínanyagot is ő gyártja, és génméget. A génméget, de vagy a személy, még. Tehát ott így indul el. A balkész felől jön a személy, balkész, a hidról jön a teher. Gyere be, jelzők belőle, gyere. Védett szakaszra, meg. Be a pályaudvarra, be. Gyere még a teheret, gyere még be. Jó. A jelzők belül a védett szakaszon kell lenni. Jó. Nagyon szívesen viszontlátásra, szervusztok! Na most akkor, megtudod a harmadik akkor. Ajtó felé. Még egy kicsit. Jó. Elég ez a szerencség. Visszamész a másik kettőre. És itt a fönn van ez a ház. Figyelsz? Ez a ház, itt megállsz a gőzösen, mert itt egy megálló van. De közben a másik kettővel játszhatsz. Az olyan gőzös, igen. Még vele, még. Stop. Jó. És akkor van neked még egy kicsit várunk a gőzössel, és akkor fölviszed a barkasztot. Hogy nem figyeltem. Jó, de most elindulhatsz a gőzössel felé, igen. Még egy picit, hogy a válton átmenjen. Adj egy kis sebességet a gőzösnek. Egy kicsit. Jó, lassíthatsz. Gőzös, lassít. Nem állsz meg. Fogod a kapcsolót, meg kell állni. Stop. Ott a végállás. Tudja, a rostalló az Emplénbe a Pálházától. 760. Aha. 760, akkor a nagy görzőnybe és a cikcakra. Igen. Az is 760, és most megépítették már Szobron, föl Mária Nostráig kész, és akkor igen. Majd fogják még összekötni Mária Nostra és Itás Puszta. Igen, azt hallottam én is, igen. És akkor van a Kemencei, az is 760. Nagy.
Amikor leköteték, Már villog a piros. Már villog a piros. Mit csinálnak? De még csak jelez. Figyelj, jó.